Jó reggelt! Az összes héttagónak üzenem. Összes héttagónak mit üzenünk, Peti? Keljenek föl? Keljenek föl! Azért nem kicsi az input lag. Nem kicsi az input lag. Látom a voice.com is rossz. Ott valóban? Kurva! Baszd már meg! Anyádat! Istenem! De hogy... Opa, bocs! Baszd meg! Na, rendeződjünk össze! Basszomat anyádba már! Hogyne? Ennek nem sem volt semmi baj. Ez a kocsi, ez jobb, mint az előtte lévő 10, és így megy vele. Igaz? Három! Fussál neki! Beállsz? Így. Igen? Tekerd magadra a kamerát. Hát az emberek. Moving. Kérlek, kóstold meg, és milyen ízjegyeket érzek ki belőle, milyen növények Kibaszott jó lett jellemzik ezt a kiváló borítást. Hát érződik, hogy rendkívül minőségi szőlőből készült. Származási villányi borvidék. Abszolút villányi borvidék. Érzem is benne. Gyakorlatilag bodrag A csicsergéséből csacsanak hüdergését. megmondható, hogy itt a tenger hullámzása
egyensúlyban volt a méhek párzásával, amikor Valóban. amikor ezt a bort születelték. Születelték a bort. Abból is megállapítható, hogy mamutfenyő hordóban De akkor bemutatnánk a csomagását és ezt a kedves üveget. Megtudta kicsike, hogy az van rajta, de teljesen jó. az csak azért Prémium van csomagolás. rajta, Mert így kevesebb rajta az adó. igen. A szponzor azt mondta, ezt nem mondjuk el. A bort Kivágjuk ezt, téged fizetnek.